Sziasztok! Sziasztok! Én Székely Rita vagyok. Én pedig Parák András. Ez itt a Pszichotitkok. Ez egy olyan videó és podcast sorozat, amit azért hoztunk létre, hogy kicsit transzparensebben láthassátok a coach, illetve a pszichológus szakmát, hogyha éppen szakemberválasztás előtt vagytok, vagy meglévő folyamatotok van, hogyan tudjátok felmérni azt, hogy ez hatékony, eredményes, illetve a jó emberrel dolgoztok-e együtt. Igen, szeretnénk, hogyha egy kicsit átláthatóbban látnátok ezt a szakmát, beszélünk szakmai kulisszatitkokról, egy kicsit a saját módszereinkről, és az a cél, hogy lássátok, hogy hogyan dolgozik egy pszichológus, hogyan dolgozik egy coach, milyen eszközöket használ, mi az, amit várhattok tőle, hogyan ismeritek fel, hogy egy jó szakemberrel dolgoztok együtt, és hogy milyen eredményeket várhattok ettől a folyamattól. Mivel ez már a második rész, ezért csak egy rövid bemutatkozást fogtok hallani tőlünk. Engem ugye Székely Ritának hívnak, én eredetileg munka- és szervezett pszichológus vagyok, de ma már csak vezetőkkel executive pszichológusként dolgozom, és emellett business és önismereti coach vagyok, milyen nehéz ezeket így kimondani, így kis nyelvtörők egymás után, és mint említettem, nekem leginkább a szerelem területem a munka és a munkahelyi dolgok, megéléseink, de ahogy szoktam gyakran mondani, a munkáról szóló beszélgetések legkisebb része szól a munkáról, úgyhogy sose lehet a magánéletet mellőzni és kihagyni a nagy képből, úgyhogy de erről majd később beszélünk, hogy mi hogyan is dolgozunk. Én Parák András vagyok, ahogy már mondtam is, pszichológus, nemzetközi képesítéssel rendelkező coach, jelenleg az ELTE doktorandusz hallgatója, és az én kutatási területem a munkafüggőség lélektana és az amögött rejlő motivációk. Magánpraxisban dolgozom egyénekkel, vállalatokkal és egyetemekkel is közösen. Kérdésekkel készültünk. Az elején összeírtunk vagy 20-25 olyan kérdést, amit hallottunk a visszajelzéseitek alapján, hogy mire lennétek leginkább kíváncsiak, úgyhogy most ezek közül a kérdések közül fogunk húzni. András, lenne kedved először kezdeni egy kérdéssel? Természetesen, illetve ezekben a kérdésekben benne vannak azok a kérdések, esetleg bizonytalanságok, amik így felszoktak merülni a mi praxisunkban is. Tehát, hogy amikor például engem megkeres valaki pszichológusként, akkor jellegzetesen ezeket a kérdéseket szokta föltenni magában vagy fontolgatni. Meg ami még egy fontos adatgyűjtési felület, az például így az online pszichológus keresős csoportok. Azt is szoktuk néha figyelgetni, hogy ott főleg anonim módon az emberek milyen kérdéseket, milyen bizonytalanságokat fejeznek ki mondjuk a pszichológusokkal kapcsolatban. És az első kérdés az így szól, pszichológusokkal kapcsolatos örök kérdés, hogy hogyan ismert fel a jó szakembert, mik a green flagek, meg mik a red flagek. Nézzük elsősorban az izgalmasabb részét, én azt mondom a red flageket, hogy honnan tudod, hogy nem azzal a pszichológussal érdemes dolgozni. Ez nagyon érdekes, hogy ezzel kezdenéd szíved szerint te is. Ugye nyilván azt még el kell mondanunk, hogy ugye mi ketten vagyunk itt jelen pszichológusok és coachok, hogy rajtunk kívül mások hogy dolgoznak, azt nem feltétlenül tudjuk, vagy arról nem feltétlenül lesz itt annyira mélységében szó, és egymáshoz képest is azért vannak különbségek, hogy mi hogyan dolgozunk, úgyhogy ez mindig azért valamennyire a saját véleményünk, de egyébként egy ilyen széles látókört is megpróbálunk veletek megosztani. És ugye azt, hogy honnan ismered fel a nem jó pszichológust, én is, ez sokkal hamarabb jön, hogyha ezen gondolkodok, hogy milyen a jó és milyen a nem jó. És ez egy nagyon érdekes pszichológiai kérdés, hogy vajon miért lehet ez. Érdekes egyébként, vagy érdemes, azt is hozzátenni, hogy akinek jó és akinek nem jó, mert hát ugye egyénektől függ, hogy kinek éppen mi a megfelelő. Köszönöm, hogy elmondtad, hogy igen, mi itt a saját nézőpontunkat osztjuk meg. Én azt szoktam mondani az ügyfeleimnek is, hogy bármit, amit olvasnak, vagy amit én mondok, vagy akit bármi mond, azt használják egyfajta inspirációs bázisnak, hogy így nézzenek utána, nyugodtan cáfolják meg, vitatkozzanak, tájékozódjanak több forrásból, tehát abszolút ne vegyetek semmit szentírásnak, amit egy ember mond nektek, hanem járjátok körbe azt a dolgot több szempontból is, ugye azt se vegyétek szentírásnak, amit mi itt elmondunk. De hogy mi a
Mi az első red flag? Egyébként én itt Csernus dokira szoktam nagyon gyakran hivatkozásokat kapni, hogy milyen a rossz lelki segítő, ha bár ő ugye pszichiáter, nem pszichológus, de nagyon érdekes, hogy ezzel kapcsolatban nagyon sok pozitív véleményt is hallottam már róla, akár szakemberekkel, akár ügyfeleivel, érdeklődőkkel beszélgetve, hogy már pedig nekik az a szimpatikus, az a kemény, az a kicsit fenékbe rugdosós irány, amit ő képvisel. Tehát szerintem itt mindenképpen fontos kérdés az, hogy kinek jó, meg kinek nem jó. Mert az egyéni igények azok mindenképpen különböznek. Igen, érdekes, hogy ugye Csernust hoztad egyből példának. Én nagyon sokszor hallom a teljesen Csernusnak az ellentétét, amikor úgy megy valaki pszichológushoz, hogy konkrétan a pszichológus csak úgy ül, néha-néha jegyzetel, bár ebből is ugye akár filmekben is szokott lenni ilyen paródia, hogy ő igazából csak rajzolgat közben, és nem reflektál arra, amit éppen a kliens mond, nem kérdez, igazából amikor letelik a alkalomnak a vége, akkor jelzi, hogy letelt az idő, jobb esetben mondja, hogy kerekítsük le, ez is egy ilyen furi mondat, akár használjuk, akár nem, de hogy ő fixen tartja az idejét, és azt mondja, hogy folytatjuk következő alkalommal, attól függetlenül, hogy éppen mennyire mély lélektani téma közepén járt a kliens, amit éppen megosztott magáról, de a pszichológusnak így tartania kell túlságosan mereven is ezeket a határokat, és ugye itt ügyfél élmény oldalról kevésbé érvényesül az, hogy akkor én következőnek is szeretnék ez a pszichológushoz jönni. Hát mintha így valaki elkezdene beszélni így egy nagyon-nagyon fontos, vagy nagyon-nagyon megrázó élményéről, és a pszichológus egyszer csak közbeszól, hogy akkor most alkalom vége van, viszontlátásra legközelebb folytatjuk. Tehát ha itt az ügyfélélményt másik szóval leírva, ez nem teljesen emberséges, vagy nem Igen. teljesen emberi, Igen. és persze benne van az, hogy nekünk is pszichológusként oda kell figyelni a határainkra, és ez mindenképpen egy érdekes kérdés, hogy ezt a kliensek felé hogyan közöljük ezeket a szituációkat. Nem tudom, hogy te szoktál ilyennel találkozni, nekem általános tapasztalatom, hogy pont amikor elérünk egy alkalom végére, valaki akkor lendül bele, és az utolsó 5 percbe szeretné az egész életét ugye bele zsúfolni, mert akkor jön meg a bizalom, csak hát ugye lehet, hogy esetleg jön a következő ember, hogy te ilyenkor mit szoktál csinálni. Én ezt annyira nem tapasztalom, vagy én ilyen nagyon dinamikusan haladok egy alkalom folyamán, és mondjuk kicsit ez a nem utolsó 5 percben jön elő egy mélyebb téma, hanem mondjuk már az ülés felénél, de ez lehet amiatt is, hogy ugye coachként is dolgozok úgymond 50%-ban, hogy amikor érzem, hogy valamit nagyon szeretne elmondani, valami nagyon kijönne belőle, akkor azt mondjuk sokkal aktívabban, én egy aktív szereplő vagyok ebben a kliens-pszichológus kapcsolatban, és akkor azt megpróbálom egy feladattal, egy kérdéskártyával, egy jól megcélzott kérdéssel kihozni belőle, de ezen kívül én nem szoktam, amikor ugye vége van az alkalomnak, akkor még hagyom, hogy ez a 2-3 perc még nyugodtan ugye túlhúzhatja a beszélgetést, és amit még mondjuk javaslok más szakembereknek, vagy amit nálam bevált, hogyha nagyon elgondolkozik a témán, akkor házi feladatnak feladom, hogy akkor ezt még konkrétabban gondolja át, és akkor következő alkalommal visszatérünk, és akkor ezáltal nem azt érzi, hogy én ott elvágtam a fonalat, és sehova tovább, hanem hogy következő alkalommal még motiváltabban is jön, hogy na, akkor végre itt egy konkrét téma, amit fel tudunk dolgozni. Igen, hát ez a tiszteleteljesség, meg egy átvezetés egy házi feladatban. Igen. Mondtál. Igen. De szerintem egy kicsit elkanyarodtunk a témától, igen, hogy így mik a red flagek egy pszichológusnál, ha esetleg akár valakinek látod a honlapját, kedves hallgató, vagy nála 1-2 alkalmat, akkor mire érdemes figyelni. Kíváncsi vagyok, hogy te Rita ezt hogy írnád le, hogy mind szakemberként, vagy mind neked emberként, hogyha te elmennél egy pszichológushoz, akkor mi lenne a legrosszabb, ami történne? Jézusom, a legrosszabb, hát erről még nem fantáziálgattam, de nekem nagyon fontos, és nyilván pont emiatt dolgozom úgy, ahogy dolgozom, hogy én minden egyes alkalomra készülök. Tehát szánok rá időt, hogy újra átlapozzam, hogy miről volt szó az előző alkalmon, hogy arra
arra az órára én mit tervezek, akár több feladattal is a fejemben úgy előkészítem a papírokat, de hogyha kell, ezt újra tervezem, hogy érezze az ügyfél azért azt, hogy én foglalkoztam vele előzetesen is, illetve ott helyben is képes vagyok megtartani őt, úgymond, és az alkalmat is, és nagyon sokan arról számolnak be, hogy azt érzik, hogy egy ilyen futószalag-szerűen jönnek ők a sorban, konkrétan arra sem emlékszik már a pszichológus, hogy az anyukájával, apukájával mi történt, vagy fontosabb életeseményeire, hanem ő csak éppen jelen van a szituációban annyira, mint egy jó hallgató társ, aki egyébként figyel, de semmi célja nincs annak a 60 vagy 45 percnek. Ja, sőt, tegyük fel, hogy nem is biztos, hogy jó hallgatótársként van jelen, hanem ugye ebben benne lehet már a figyelmetlenség is. Ugye itt, ami az eszembe jut, ez a Rogers-i alapelvek, hogy a kapcsolat gyógyít, elsősorban nem is a módszer, hogy valaki kognitív, vagy sématerápia, vagy coaching, vagy hasonló eszköztárral dolgozik, és ahol a pszichológus nem adja meg ezt a figyelmet, ezt a minőségi kapcsolódást a kliensének, ugye ott az a folyamat valószínűleg nehezen fog haladni. Tehát akkor ezt szerintem kiemelhetjük egy red flagként, hogyha a pszichológus a klienseit futószallagon kezeli gyakorlatilag, nem vonódik be a folyamatokba, nem ad megfelelő figyelmet, empátiát, hanem csak azt várja, hogy mikor telik le, azaz 50 perc mondjuk. Igen, és ehhez kapcsolódik a következő, amit felírtam magamnak, hogy nincs forgatókönyv a fejében. Nyilván kliensként nehéz belelátni a pszichológus fejébe, hogy éppen most miért kérdez olyat, amilyet, vagy hova tartunk, de én azt gondolom, hogy amúgy ezt akár zsigeri szinten is lehet érezni, hogy akinél vagyunk, vele most velünk van valami célja, a közös cél mentén haladunk valahova, vagy csak így sodródunk az árral, és akkor ha kipottyan egy téma. Én ezeket a kipottyanó témákat is akkor szeretem, és akkor illik egy folyamatba, hogyha amúgy valami struktúra mentén pottyan ez ki, ez a téma. Na ez is egy olyan pont, ahol így félig egyetértek veled, meg félig nem. Na. Tehát ugye, ha már beszéltünk az eltérő véleményekről, hiszen ez nekem is nagyon-nagyon fontos, tehát én mindig így konstruálom meg a folyamatokat, szerintem az a 21. században nagyon fontos, hogyha valaki időt, pénzt, energiát, bizalmat fektet egy folyamatba, akkor lássa, hogy az hova tart. Mert hogy mindenkinek véges ideje van, véges anyagi erőforrásai vannak, és hogy ez legyen egy olyan befektetés, egy önismereti munka, amiben van egy pozitív fejlődés, egy progresszió, és nem pedig az, hogy az ember folyamatosan megkérdőjelezi, hogy én miért fizetem ki, ezeket valljuk be, elég súlyos pénzeket általában. Viszont azért itt hozzátenném, hogy maga a struktúrálatlanság az viszont lehet, hogy teret ad annak, hogy a kliens az jobban felfedezze önmagát, mert hogy mi van akkor, ha a pszichológus fejében van egy struktúra arról, hogy mire van szüksége annak a személynek, de annak a személynek meg nem feltétlenül arra van szüksége, hiszen ő ismeri önmagát a legjobban. Szerintem itt hozzá lehet kapcsolni, hogy itt jön be, amit az előbb beszéltünk, a pszichológusnak az a képessége, hogy meghallgat, empatizál és teret tart, mert akkor lehetőséget nyújt a kliensnek, hogy az ő saját témáit is behozza az alkalmakba. Igen, meg itt is az jön be, hogy milyen témával, vagy milyen témakörben érkeznek azért az ügyfelek, mert hogyha valaki úgy jelentkezik pszichológushoz, hogy akár ez egy éveken át tartó folyamat is lehet, és ezt tudja az elején, vagy ebben úgymond szerződnek az elején, akkor ott valóban több olyan üres járatot is hagyhatunk. De amikor egy cég megbíz engem, hogy ez a hármasunknak a közös célja, és mondjuk a 15. alkalomra ezt el kell érni, akkor valóban van az a szorítottság egyébként, amiből ki kell hozni a legtöbbet. És igen, valójában is jó hagyni teret arra, hogy mondjuk akár a csendekkel, vagy akár egy kicsit így szabadon hagyni a gondolatait, de igen, ez is ilyen szó-szó, hogy mennyire jó, de én azt gondolom, hogy ezt amúgy jól alkalmazzuk, hogy így nehéz néha beszélni róla, de ott helyzetben azért ennek megfelelően cselekszünk. Igen, tehát talán úgy foglalhatnánk össze, hogy a red flag pszichológusnál nincsen sem tér arra, hogy a kliens önmagaként nyilvánuljon meg, de nincsen struktúra sem. Szóval magát ezt a spontaneitást, meg a struktúrát én úgy fogalmaznám meg, hogy kliensként fontos azt éreznetek, hogy biztonságban vagytok a szakembernél, olyan szempontból, hogy
neki vannak elképzelései arról, hogy merre haladhat ez a folyamat, ad nektek ezzel kapcsolatosan támpontokat, irányokat, ötleteket, de hogy ezzel kapcsolatban nektek is van egy teretek arra, hogyha esetleg más merül föl bennetek, mint amit a szakember felhoz nektek, akkor azt be tudjátok vinni az alkalmakra. És itt azért fontos megemlíteni szerintem az ügyfeleknek a felelősségét, hiszen ha ti fölkerestek egy pszichológust vagy coachot egy valamilyen témával, akkor ugye ez úgy működik, hogy ti behozzátok a gondolatokat, érzéseket, amik oda tartoznak, a feladatok mentén önvizsgálatot végeztek, tehát a pszichológus nem tud nektek egy struktúrát adni, majd elvégezni benne az összes munkát, aminek a végén majd a ti problémátok meg fog oldódni. Igen, pontosan. Szóval ezt nagyon... Én amúgy felszoktam ismerni a folyamatokban, amikor nem jön a kliens oldalról úgy a változtatni akarás képessége, vagy hogy igazából a felismerései megvannak, de utána már, amikor ezt így akcióba kellene fordítani, vagy cselekvésbe, akkor ez elmarad. Lehet azért, mert még nem annyira feszíti őt ez a helyzet, úgymond még nem fáj annyira, és olyankor van, hogy hiába én szeretném, hogy ez a folyamat még eredményesebb legyen, valójában, ahogy ugye mondod, hogy a kliensnek kell a nagyobb munkát elvégeznie. De itt is különbség van, hogy pszichológusként azért mennyi munkát rakunk egy folyamatba. Igen, hát meg a házi feladatokról jutott az eszembe csak egy hasonlat, mint hogyha a fizikoterápiát vesszük, hogy ott is ugye az úgy halad, hogyha valakinek van mondjuk egy sérülés, amiből rehabilitálják, akkor ott rendszeresen kell végezni a házi gyakorlatokat, hogy megerősödjenek azok az izmok például. Igen. És hogyha nem végzel a gyakorlatokat, akkor hiába jár az alkalmakra, akkor nem fog bekövetkezni az a fejlődés. Igen, én szoktam erre visszajelzéseket kérni, hogy egyébként az is egy red flag lehet, amikor a kliens úgy érzi, hogy mondjuk ott véget ér az alkalom, ahogy ő kilép. És akkor onnantól kezdve nem is jut eszébe az, hogy miről beszélgettek, mit kellene saját magán megfigyelnie, hanem úgymond ott vége szakad, és akkor eltelik 1 hét, 2 hét, és akkor kezdődik megint, amikor ugye kezdődik az alkalom, és ahogy te is mondod, hogy ez a belső munka a folyamatok között sokszor még jelentősebb, mint maga az alkalom. Abszolút, tehát az alkalmakat talán lehetne úgy jellemezni, mint útjelző pontokat, hogy már érdemes tovább menni a következőig. Igen. És igen, erről én nagyon sokat szoktam olvasni, például van már Facebookon is több csoport, pszichológust keresek, ajánlok és hasonló csoportok, és ez az egyik leggyakoribb kérdés, ami ott föl szokott jönni érdeklődőktől, hogy a pszichológus az ad egy gyakorlatokat, házi feladatokat és hasonló eszközöket, és én azt látom, hogy arra van egy nagy igény, hogy egyébként igen, legyenek az alkalmakat összekötő gyakorlatok, úgyhogy ezeket így érdemes kérni, hogyha esetleg a segítő szakember nem ad magától. Igen. Kicsit elkanyarodva, szerintem az egyik legfontosabb, és ez kicsit kapcsolódik az előző részünkhöz, hogy milyen ember is legyen maga a pszichológus, vagy a segítő, mert amikor mondtad, hogy milyen legyen a honlapja, akkor ezen gondolkodtam, hogy valójában ugye mennyi pszichológusnak van egyáltalán honlapja, és ott mit szeretnének magukról megmutatni. Nyilván célközönség függő is, meg azt, hogy mennyire van akár egy pszichológusnak marketing típusú tudása, vagy ismerete, vagy mondjuk ilyen ambíciói, de nekem a hitelesség az egyik legfontosabb. Hogy maga a pszichológus, nyilván nagyon fontos megemlíteni, hogy a pszichológus is ember, tehát neki is van azért magánélete, lehetnek magánéleti elakadásai és problémái, de sokszor hallok rossz élményeket olyan konzultációkról, ahol magát a szakembert már személyesen, vagy akár online nem tartották hitelesnek, akár elakadást láttak. Azért a kliensek sokszor okosak szerintem. Minél több szakemberhez mennek, annál dörzsöltebbek lesznek, és felismernek apró pici jelekből is dolgokat. És sokszor elmondják, hogy nekik például abban a témában az adott ember nem hiteles. Mi ezzel a kapcsolatban a véleményed? Hát mondjuk csak itt belegondoltam, hogy például valakinél az öngondoskodás felmerül, mint egy téma, igen. És mondjuk a pszichológuson pedig látszik, hogy mondjuk ő elhanyagolja a saját egészségét, külsejét. Ez ugye nem egy ilyen óriási red flag, de szerintem itt például abszolút felmerülhet annak a kérdése, hogyha én pszichológusként nem adom meg számomra a megfelelő minőségű öngondoskodást, akkor
van-e úgymond hitelességem abban, hogy én másoknak segítsek ezt elérni. Tehát, Igen. hogy és erről egyébként én úgy látom, hogy megoszlanak a vélemények, mert az egyik tábor az azt mondja, hogy a pszichológus az legyen a saját életében is teljes mértékben hiteles, és csak úgymond adhat szempontokat másoknak, de a másik meg azt mondja, hogy a pszichológus az nem tanácsadó, nem egy mentor, nem egy példaszemélyiség, hanem van egy meghatározott, eszközkészlete arra, hogy segítsen neked elérni a célokat, és hogy nem feltétlenül kell neki saját magának azt a célt elérni, de ezt te hogy látod? Én a hitelességben egyébként emellett a transzparenciát szoktam értékként meglátni, hogy én nagyon sokat kommunikálok LinkedInről, akár saját magamról és a saját megéléseimről is. Így a munkában nekem volt egy kiégésem, volt egy nehéz felmondásom, utána hoztam létre ugye a magánpraxisomat, mint vállalkozás, és én itt a hitelességet azt látom, legalábbis sokszor visszakapom a kliensektől, hogy ez nekik nagyon sokat segít, hogy amiről ők beszélnek, akkor én azt egyébként meg is tapasztaltam, fel is vállalom. Szóval ez a sérülékenység felvállalása, ez úgymond nagyon jól lehetőséget ad ahhoz, hogy kapcsolódjanak hozzánk, és hogy tényleg nem kell makulátlannak lenni, azt viszont megmutathatjuk, hogy volt egy problémánk, és hogyan sikerült ezen túljutnunk, hogyan sikerült feldolgoznunk ezeket, akár saját magunknak is, ugye pszichológus vagy külső segítséggel, és ez nagyon szimpatikussá tud tenni a kliensek szemében. Hát ugye, ha sikerült túljutnunk az adott problémán, ha viszont nem sikerült, akkor mi a helyzet? De ez szerintem egy olyan kérdés, amit így nehéz megválaszolni. Igen. Nekem az jutott eszembe, hogy ez olyan, mint egy skála. Mondjuk az egyik oldalán van ez az úgymond nagyon klasszikus, ilyen analitikus pszichológus, ilyen ugye Freud-szerű, öltönyös, semmit nem lehet róla megtudni, nagyon távolságtartó, esetleg rideg. A másik oldalán pedig van az a pszichológus, tehát hallottam ilyen történeteket, aki az ülésen arról beszél 45 percet, hogy ő éppen hogyan van a vállásával, Igen. miközben a kedves ügyfél nem nagyon kap szót, ez valós és megtörtént eseményeken alapul ez a történet. Tehát, hogy így szerintem valahol a kettő között lehet érdemes keresgélni azt a határvonalat, amit mondtál, hogy amikor azt a sérülékenységet, emberséget, emberi vonásokat megosztjuk magunkról, amihez tudnak kapcsolódni. Igen, meg hogy ezt így előzetesen gondoltam megosztani, hogy nem ott az alkalmon. Ugye nyilván én magán az alkalmon nagyon keveset beszélek magamról, nincs is feltétlenül helye, hanem előzetes kommunikációkban, vagy ugye a média megjelenésekben ezeket el lehet mondani. És amit te nagyon szépen most körülírtál, ez amikor kiesünk a szakember, vagy kiesnek a szakember szerepéből, hogy akkor ő is egy emberré válik, aki éppen válik, vagy akinek munkahelyi problémái vannak, vagy volt egy rossz főnöke, ami emlékképez így folyamatosan bejön a folyamatba. Erre még, hogyha ezt így észleljük is magunkon, nekem azt tanította egy mentorom, hogy a kis füzetünk sarkába ezt jegyezzük meg, hogy ez mondjuk érzelmeket váltott még ki belőlünk ez a téma, amit éppen a kliens behozott, és akkor a szupervíziós alkalmunkon ezzel lehet foglalkozni. De semmiképpen nem menjünk bele, abba sem ilyen úgymond tanács, vagy saját vélemény megosztásába, hogy már pedig ezt és ezt kell tenni ebben a szituációban, mert nekem így megoldódott az élethelyzetem. Pontosan, akkor ez is egy ilyen red flag szituáció, szerintem, amiben megegyezhetünk, hogy az exakt, direkt tanácsadás. Habár tegyük hozzá, hogy erről is láttam különböző véleményeket. Jó összefoglalás, amit erről hallottam, az úgy nevezi meg, hogy ne tanácsot adjunk, hanem perspektívákat. Tehát ha nekünk pszichológusként, coachként volt egy hasonló élethelyzetünk, akkor el tudjuk mondani azt, hogy nekem már volt mondjuk egy hasonló tapasztalatom, szívesen megosztom, hogy mi az, ami működött esetleg, ami nem működött, adok pár perspektívát, de hogy nem azt mondom a kliensnek, hogy mit kell csinálnod, hanem azt mondom neki, hogy ez az opció esetleg neked is a rendelkezésedre áll. Bár tegyük hozzá, hogy szerintem fontos ilyenkor először kikérni az ügyfélnek a beleegyezését, hogy ő kíváncsi egyáltalán az én perspektíváimra, mert lehet, hogy nem ő csak is a sajátját akarja megtalálni. De hogy amit szerintem itt red flagnek ki lehet mondani, az az, hogy amikor a pszichológus belemegy abba, hogy na ide figyelj kisanyám, neked azt kéne csinálni, hogy ebben a szituációban, amikor gyakorlatilag Istent játszik egy másik ember életében, egy magára ölt, egy tévedhetetlen, fedhetetlen nézőpontot.
Igen, ez nagyon, szerintem ez így mind etikailag, mind a pszichológus szakemberekhez szerintem ez így nem passzol, de valóban még saját élményt is tudok ilyenről, amit tényleg így átéltünk, és ahol kár, hogy nem villant be nekem is az a, mondjuk még jóval korábbról beszélek, az a kis piros lámpa, hogy hogy kicsit figyeljünk oda erre, hogy ne feltétlenül fogadjuk el, de nyilván néha érzékeny periódusba keressük fel a szakembert, és amit mond, azt talán még jobban is elhisszük, mint alapjáraton kellene. Ezért red flag az, hogy ne is feltétlen adjon tanácsot, bár óva inthet bizonyos dolgoktól. Én azért szoktam úgy, hogy tanácsot nem adok. Ugye van egy olyan kérdésünk is, hogy sugallni lehet-e. Azért szerintem sugallni olyan szempontból lehet, hogyha olyan célt tűz ki magának, mondjuk egy coaching folyamatban a kliens, ami határozottan mondjuk pszichésen vagy lelkileg nem fog neki jót tenni, akkor én ezt jelezhetem neki, hogy szerintem nem ez a megfelelő haladási irány. De itt nem azt mondom, hogy mit csináljon helyette, hanem felhívom a figyelmét olyan tényezőkre, amivel eddig ő nem kalkulált. Tehát, hogy odafigyelni arra, hogy reális-e az a cél, az a folyamat, amiben ő belekezd, de hogy akkor ezt nem úgy megfogalmazva, hogy na, akkor ezt ne csináld, mert gyenge vagy hozzá, hanem akkor fölmérni az ő nézőpontját. Igen, pontosan. Arról, hogy ő ezt hogyan látja. Tehát szerintem itt a red flaghez mindenképpen bepipálhatjuk azt, hogyha a pszichológus egy olyan pozíciót vesz föl, ahol ő megmondhatja, hogy te mit csinálj a saját életedben, miközben ő ugye egy másikat él. Igen, pontosan. Eddig egy kicsit kötetlenebbül beszélgettünk arról, hogy milyen a jó, meg esetleg a nem jó pszichológus, de akkor most egy kicsit struktúráltabban is szedjük össze. Szerintem egy listát, hogy mire figyelj, hogyha pszichológushoz vagy coachhoz készülsz, mi az, amit érdemes észben tartani, meg mi az, ami esetleg green flag vagy red flag lehet. Oké. Melyik lenne a legnagyobb red flag számodra? Nézzük azt. Hogyha az megtörténik, akkor azt mondod, hogy ehhez a szakemberhez soha nem mész vissza többé. Nekem a legnagyobb red flag az lenne, és ez itt erősen megjelenik a személyiségem, hogyha úgy érzem, hogy nem fogad el. Vagy hogyha azt érzem a pszichológuson, hogy ő szeretne engem megváltoztatni. Szóval nem arra kíváncsi, hogy aki én most vagyok, és abból hogyan hozhatom ki egy jobb énemet, vagy egy bizonyos dilemmámat, elakadásomat hogyan tudom megoldani, hanem amikor azt érzem, akár tanácsokkal, de akár csak ilyen metaszinten azt érzem rajta, hogy szerinte velem valami baj van, és ez nagyon furi egyébként, hogy most ez így eszembe jutott, mert valóban itt már azért az érzelmi intelligencia is közrejátszik, de én erre nagyon-nagyon figyelek szakemberként is, hogyha mondjuk nehéz téma is jön be, amit megoszt velem, azért inkább hálás legyek, mint sem kiüljön az arcomra akár bármi, amit ezzel kapcsolatban gondolok. Itt nyilván szerencsés az, hogy én nem vagyok egy ítélkező személyiség. Szóval most megtaláltam ezt a szót, hogy mi zavarna leginkább, hogyha ítélkezne. Akár rajtam, akár mondjuk a környezetemen, hogyha sokszor mesélünk ugye a párkapcsolatunkról, a főnökünkről, és a szüleinkről, az anyukánkkal, apukánkkal való kapcsolatban, és hogyha én bárkinél azt érzem pszichológusnál, hogy ő ezekkel az emberekkel szemben ítélkezővé válik, akkor nekem az a legnagyobb red flag. Neked melyik ez? Köszönöm. Hát csak az ítélkezésre még annyit, hogy hát ugye a legfontosabb alapja bármilyen terápiás vagy önismereti folyamatnak a bizalom, és ugye a bizalomhoz meg az elfogadás szükséges, és ha ítélkezik a pszichológus, a terapeuta vagy a coach, akkor ott a kliens vagy be fog zárni, vagy pedig el fogja hinni ezeket az ítéleteket. Tehát én azért már hallottam sajnos olyan durván áldozathibáztató szakemberekről is például. Igen. És hogyha valaki egy sérülékeny állapotban van, akkor lehet, hogy elhiszi magáról ezeket az ítéleteket. És igen, még a kisebb baj, amikor azt érzem, hogy nem tudok megnyílni, és nem szeretnék visszajönni, mert itt megítélnek, a nagyobb baj, amikor tényleg elhiszem, hogy velem van a probléma, főleg egy olyan szakembertől, akinek az lenne a feladata, hogy nekem segítsen ezeket a témákat megoldani, és egy jobb viszonyba kerülni önmagammal. Itt, ami számomra egy nagyon fontos red flag, az a bizalomvesztés. Tehát, hogyha megtudom a pszichológusról, hogy az én történetemmel, adataimmal, a megosztott dolgokkal valamilyen formában visszaél,
És ha megnézzük a pszichológus szakmai etikai kódexet, itt ugye ki is emeltünk két fontos dolgot. Az egyik az a titoktartásnak a sérülése, ez egy fontos green flag, tehát fontos, hogy a pszichológusban meg lehessen bízni. Ő erre vállaljon garanciát, hogy az adatainkat nem szivárogtatja ki másnak, nem adja el másnak, valamint ugye az, hogy biztosítsa az empatikus, megértő légkört. Nekem egyébként az első alkalmakon, tehát mindig van egy bemutatkozó alkalom, amikor valaki jön hozzám elsőre, és ott ezt szokták egyébként, ez a legfontosabb visszajelzés, hogy azt érezték, hogy megvan ez a légkör. Tehát az embereknek ez nagyon-nagyon fontos, hogy ezt érezzék, mert mindig ez az egyik legfontosabb kiemelni való, hogy akkor ez megvolt, és ez jó. Igen, ez tök érdekes, hogy ott nálad a légkört emelik ki, mert nálam meg pont a kiegyensúlyozottságomat, meg a pozitív hozzáállásomat, hogy kicsit az, hogy ezáltal inspirálva érzik magukat, vagy látnak egy úgymond egy pozitív képet maguk előtt, és hogy ez sokkal jobb, mint hogyha én is kicsit ott magam alatt lennék. Úgyhogy, de ez is fontos, hogy természetesen jöjjön, szóval nem magamra erőltetem ezt a pozitív hozzáállást, hanem valószínű, hogy a munkában, ugye amiatt, hogy élvezem, amit csinálok, ez természetesen jön és árad belőlem. Akkor talán még egy red flag, amikor azt érezzük, hogy a pszichológus az valamilyen szerepet játszik, de egyébként nem feltétlenül ebben a szituációban lenne ott. Tehát azért pszichológusként, coachként szerintem fontos, hogy az embernek legyen annyi szakmai önismeret, hogy tudja azt mondani, hogy most esetleg nem vagyok olyan állapotban, amikor tudom végezni ezt a felelősségteljes és szép munkát. Mert hogyha úgy vagyok ott, hogy egyébként rólam az érződik, hogy ingerült vagyok, fáradt vagyok, dühös vagyok, morcos vagyok, akkor lehet, hogy ezt az ügyfél magából fogja származtatni, és akkor inkább csak több kárt okozunk benne. Igen, de ez egy olyan terület, amin kicsit én vitatkoznék, pedig nem nagyon szoktam veled, hogy én ezt szakmai csoportoknál láttam, mint kérdés, hogy mi történik akkor, hogyha nekünk is rossz napunk van, és aznapra be van írva 4-5 kliens. Nyilván nem mondhatjuk le őket, vagy nem biztos, hogy szerencsés, hogy ezeket lemondjuk, és a legtöbb saját élmény amúgy arról számol be, hogy olyan, mintha egy másik világ kezdődne, hogy ahogy belépsz az irodába, vagy a szobába, és elkezdesz a kliense, vagy már előtte átszellemülni, akkor nem is feltétlenül jutnak eszedbe azok a magánéleti gondok, és hogy akár ez így fejben kicsit ez tréningezhető a pszichológus fejében is. Nyilván több pszichés energiát veszel tőlünk, szóval elfáradunk a folyamat végére, de sok esetben én is érzem azt, hogy ha például nehezebben indul a reggel bármi miatt, és utána kell dolgoznom, hála Istennek, hogy az alkalom közben, míg a kliens ott van, hát teljesen megfeledkezek, hogy milyen volt a reggelünk. Teljesen átadom magam annak a kis milliónek, ami ott történik. Hát szerintem ezzel lefetted azt, hogy tudod magadról, hogyha még nehezebben is indul az a nap, akkor már van egy ilyen hatásmechanizmus, hogy belépsz oda, elkezdesz dolgozni. Igen. Tehát ezzel így pont, hogy kiegyensúlyozod magad, tehát ez a szakmai önismeret. Igen. Szerintem. Akkor én itt nagyjából úgy írnám le red flagként, amire itt kliensként oda lehet figyelni, hogy hát maga ez az empatikus légkör, az meglegyen, ha pedig bármilyen más dolgot éreztek a pszichológusnál, hogy esetleg akár azt, hogy haragszik, akár lehet, hogy rátok haragszik, akkor legyen egy olyan bizalmi kapcsolat, ahol ezt meg lehet beszélni. Tehát ez szerintem nagyon fontos, hogy legyen egy olyan bizalmi kapcsolat a szakemberrel, hogy úgy érzitek, hogy bármi fölmerül bennetek, azt meg tudjátok osztani. Mert azt ítéletmentesen, bizalmasan, a titoktartásra odafigyelve az ott kettőtök között megbeszélésre kerülhet. Igen, és innen eszembe jutott egy nagyon hatalmas red flag, ami a megfelelési kényszer. Hogy nagyon sok kliensnél látom egyébként ezt, hogy alapból most olyan társadalomban élünk, hogy sok helyre kell megfelelni, vagy sok helyre szeretnénk megfelelni, vagy elakadásaink vannak ezen a területen, és hogyha még a pszichológus is az a személy, akinek mi a jobb oldalunkat szeretnénk mutatni, nem merjük felvállalni az önvalós személyiségünket, akkor szerintem nem a megfelelő embernél vagyunk.
Hát, aha. Itt én ezzel azért vitatkoznék egy Na. kicsit, mert ugye ez nem egy feltétlenül a pszichológusból származó, úgymond red flag. Igen. Tehát, mondjuk hogy ez igen, ezt kivetítheti, vagy igen, bármi. igen, tehát ez a két ember között létrejövő dinamikában is lehet, de köszönöm, hogy mondtad, tehát ez nagyon jó, sőt, ezt én is már többször tapasztaltam, és nagyon aranyosak voltak, hogy elmesélték az ügyfelek, hogy megjelent bennük egy ilyen megfelelési kényszer, sőt, nemrég volt egy ilyen nagyon érdekes dolog, hogy valaki azt mondta, így nagyon-nagyon lelkes voltam, mert hogy ő úgy működik ez az ügyfél, hogy mindig így szintetizálja a dolgokat, amiket megbeszélünk az alkalmon, és akkor fantasztikus eredményeket, meg gondolatokat hoz vissza. És én ezt így megdicsértem neki többször, hogy amúgy ez nagyon-nagyon jó ebben részesülni, hogy ő ilyen munkát tesz bele így az alkalmak között. És ő elmondta a legutóbbi alkalmon, hogy egyébként benne ettől elkezdett kialakulni egy kis megfelelési kényszer, mert hogy most már úgy érzi, hogy neki kell valamit hoznia minden alkalomra, amiért őt megdicsérik, mert ha nem ilyen fantasztikusan teljesít úgymond megint, akkor az már nem olyan jó. De az a jó, hogy itt lehet visszakötni az előzőekhöz, hogy ezt meg tudtuk beszélni, tehát a bizalom. Szerintem nem is az a red flag feltétlenül, ha fölmerül a megfelelési kényszer, hanem az, hogyha erről nem merünk beszélni a szakemberünknek, vagy bármi másról nem merünk beszélni. Igen. Amúgy ez nagyon fontos. Kicsit számomra is idealista már, mint hogy így én is örülök, amikor megosztanak velem személyes tapasztalatokat, hogy mit éreznek a folyamat alatt, de sok esetben látom azt, hogy úgy járnak szakemberhez, hogy akár nem érzik az eredményt, nem érzik a hatékonyságot, és nagyon kevés esetben hallom azt, hogy ezt ki tudják tenni az asztalra a szakember elé. Nem biztos, hogy a szakember amúgy ezt jól kezelni, de hogy ilyenkor már ugye úgymond a harmadik személytől nem kérnek segítséget, hogy akkor hogyan tudnák ezt a folyamatot lezárni. Vagy elkezdenek hozzám járni, de azt még nem tudták befejezni. Úgyhogy nyilván ez azért egy összetettebb, meg nehezebb kérdés. Igen, és itt én is szoktam látni ilyeneket, például a Gyakori Kérdések nevű fórum, hát az egy nagyon jó fórum. Jaj. Szerintem. Mire jó? Hát akár ilyenekre is szerintem így pszichológusként így megnézni, hogy anonim mit gondolnak az emberek a szakmánkról. Szerintem nagyon jó szakmai reflexió, és ott gyakran szoktak ilyen kérdések fölmerülni, mondjuk a mentális egészség rovatban, hogy már járok 5-10, 20, stb. Alkalom óta egy pszichológushoz, és nem érzem a pozitív fejlődést, és hogy ilyenkor mit tegyek. És én ilyenkor mindig nagyon csodálkozom, hogy ezt miért nem viszi vissza az adott személy. Hát pont emiatt, hogy nem képes rá. Vagy nincs helye a befogadás. Igen, tehát hogy ez a pszichológusból fakad, a dinamikájukból fakad, vagy ebből a személyből fakad, pedig egyébként a pszichológus így nagyon nyitott lenne a visszajelzésre. Igen. De hogy szerintem ezt mindenképpen meg tudjuk tenni, ez nálam nagyon erősen kommunikálva is van, hogy bármi fölmerül benned, akkor ami bizonytalanná tesz a folyamatban, akkor azt kérlek jelezd vissza, kérdezd meg, ha kell, akkor 3-szor, de legyen megbeszélve, legyen egy kép arról, hogy itt mi történik és miért történik. Igen. Egy nagyon érdekes téma jutott eszembe, amit ugye sokszor akár, hát inkább, én azt látom, hogy inkább a szakmában hoznak fel. Kliens oldalról én ezt, hála Istennek nem tapasztalom, meg nekem nem él ez a fejemben. Kitalálod, hogy mi ez? Nem, de már nagyon izgatottan várom. A kór. Aha. Hogy ebben van egyébként red flag, vagy green flag, és tényleg nekem nagy szomorúság, amikor szakmán belül hallom azt, akár magamra nézve, akár más fiatalabb, de nagyon jó tudású szakemberre nézve, hogy hát miért ő 30 alatti személyként mit tudhat ő az életről, vagy hogy erről te mit gondolsz, hogy én nem szeretek védekezni, szóval, hogy nem egy ilyen harcias kommunikációra szeretnélek buzdítani, de hogy mit gondolsz erről a kór kérdéséről? Fú, köszönöm, ez nagyon jó. Én itt, pszichológusként a saját határaimat én úgy húzom meg, hogy úgy gondolom, hogy az élettapasztalat az azért számít sokat, még hogyha nem is tanácsadók vagyunk, akik tapasztalatból dolgoznak, de vannak olyan témák, például egy 50 éves személy egy 25 éves házassággal, és mondjuk úgy jönnének hozzám, hogy ezt megoldják abban a 25 éves házasságban, ami mondjuk lehet, hogy egy 35 éves kapcsolatban felmerülő problémát. Én erre például azt mondom, hogy nem biztos, hogy kompetens vagyok ennek a kérdésnek a megoldásában. Aha. Olyan abszolút volt, már mondjuk dolgoztunk 50, vagy sőt, még idősebb személyekkel is, mert hogy nekik voltak olyan nézőpontjaik, amikre az én megközelítésem az jó eredményeket adott. De hogy úgy gondolom mégis, hogy ahogy valaki egyre idősebb,
így mondjuk nálam idősebb, akár 20-30 több évvel, ott számít az élettapasztalat, és lehet, hogy neki egy olyan szakember, aki egy kicsit jobb, aki már azokban a témákban mondjuk egy 20 éves kapcsolatban is tapasztaltabb. Igen. De hogy alapvetően a legkevésbé se gondolom azt, hogy a kor az egyenes arányban állna a szakmai működés minőségével. Igen, pontosan, és itt azért behoznám a képesség, vagy úgymond a rátermettségnek a fogalmát, hogyha valaki tényleg arra született, úgymond, hogy ő jó pszichológus legyen, akkor ő már lehet, hogy 30 évesen többet le tud tenni az asztalra, és jobb folyamatokat tud kézben tartani, mint egy másik ember, aki mondjuk 50 éves, de nem biztos, hogy azt az energiát, azt a szenvedélyt belerakja, és én ezért is mondom azt, hogy akár utána nézhetünk a pszichológusnak is, hogy hol publikál, milyen megjelenései vannak, mik nekik a szerelem területei, mert hogy biztos, hogy abba ő beleásta magát. És hogy ezért is például egy red flag, hogyha valaki fásult, kicsit ilyen enervált pszichológusként is, és már csak itt tényleg fogadja évről a klienseket, akár olyan környezetben, ami nem feltétlenül egy szép környezet, de semmiképpen nem látjuk, hogy fejleszti magát. Ez is egy érdekes. Úgyhogy én ezért látom azt, hogy nyilván ezek generációs különbségek is most már megjelennek, hogy egy fiatal lab is lehet ugyanannyira jó pszichológus, vagy coach, mint akár egy idősebb kollégája. Én itt a végleteket jelölném meg red flagként. Tehát, hogyha látunk egy pszichológust, aki 1 éve szerezte meg a diplomáját, de egyébként már a borderline személyiségzavartól kezdve a mindent is ő bevállal, akkor ott azért az mindenképpen akár a tapasztalat, akár a szakmai tapasztalat hiánya fölmerülhet. Tehát én azt mondom, hogy azért nagyon-nagyon komplex összetett problémáknál érdemes megnézni, hogy az adott szakember mikor diplomázott, milyen képzései vannak. A másik viszont meg a másik véglet, amikor valaki mondjuk megszerezte a diplomát 96-ban, és akkor azóta nem látható, hogy ő valahol publikálta volna, végzette volna egyéb képzést. Tehát, hogy szerintem ez is fontos, hogy olyan szakembert próbáljunk meg választani, akiről látszik, hogy a saját szakmai fejlődésében minimum igyekszik energiát fektetni. És itt azt jelölném meg red flagnek, hogyha valakinél ilyenek nincsenek meg. Sőt, ami egyébként nem határterület, hogy azért egyre több olyan lelki segítő van, aki nem pszichológus, de hogy úgy tesz, mintha egyébként ő az lenne. Nemrég láttam egyébként egy ilyen honlapot, amin percekig kellett kutatnom, és nem jöttem rá, és valószínűleg a hölgy az nem pszichológus, mert föltüntette volna, más diplomája volt, az ott volt, de hogy megtévesztésig úgy volt felépítve az a honlap, mint hogyha ő pszichológus lenne. Tehát, hogy rengetegszer használva a pszichológia szó, a terápia szó, és a konzultáció szó nagyon-nagyon szépen föl volt építve az a honlap, de hogy sehol nem volt ott, hogy ő egyébként pszichológus, és hogy erre is nagyon oda kell figyelni, hogy minden nézzünk meg kétszer, hogy egyébként az az ember, akiről azt hiszük, hogy képzel, pszichológus, coach, terapeuta vagy bármi, ő tényleg az-e. Hát igen, ezek azért ilyen rossz tapasztalat. Hát a transzparens tájékoztatás hiánya, mert én azt ugye nem nevezném transzparenciának, amikor valaki már kifejezetten megtévesztő képet alakít ki magáról. Igen, meg én abszolút ezt érzem, pont ebből kifolyólag, hogy ahol a pszichológusnak az ügyfélszerzés a cél. Hogy valószínű, hogy aki még 1 éve diplomázott és bevállal minden nehézségű klienst, azt ugye azért teszi, mert szeretne ebből megélni, és szeretné, hogy minél hamarabb a klientúrája felépüljön. És nyilván azért vagyunk mi már jó helyzetben, hogy tudjuk magunkról egyrészt ismerjük, hogy kikkel tudunk a leginkább kapcsolódni, milyen típusú problémakörrel tudunk a legjobban dolgozni. Nekem nagyon sokat segít az, hogy nálam ugye munkával kapcsolatban jelennek meg leginkább elakadások és dilemmák, és dolgoztam is szervezeti körülmények között nagyon-nagyon sokat vezetőkkel, és emiatt teljesen begyakoroltam, úgymond volt egy ilyen terepem arra, hogy megnézzem, úgymond tét nélkül, hogy mi is történik velük, és akkor ezt tudom. Nyilván, amikor már valaki egy pszichés vagy egy személyiségzavarra fordul hozzám, én is azonnal tovább irányítom, de azért is, mert már nincs szükségem plusz egy kliensre, másrésztről meg érzem azt, hogy az nem lesz egy eredményes folyamat, és
nem én tudok neki leginkább segíteni. Úgyhogy Igen. erre jó Igen. egy ilyen kapcsolati hálót egyébként felépíteni, hogy akkor kinek irányítom tovább. Kérdés az, hogy sok esetben, akinek tovább irányítom, már őnek is tele van a naptárja. Igen, hát ez előfordul. És amit még így szerettem volna egy ilyen fogalmat, csak visszakanyarodva a szakmai tapasztalat, ezt úgy szoktam nevezni ezt a jelenséget, hogy az elképzelt kliens probléma. Oh. Ezt én találtam így ki, de lehet, hogy, illetve nem csak én találtam ki, hanem más nevekkel létezik, én foglaltam így össze, hogy ez akkor következik be, amikor ül velem szemben egy ügyfél, de én nem őt próbálom meg Igen. úgymond kezelni, nem vele dolgozok, hanem azzal a képpel, ami az én fejemben róla él. És hogy ez például szerintem tipikusan előfordulhat két pozícióban, amikor valaki mondjuk még nagyon fiatal és nagyon kezdő az adott szakterületen, mert akkor így még szorong az ő tudásának, a tapasztalatának esetleg a hiányától, és nagyon próbálja a hozzá befutó embereket, kérdéseket így megfeleltetni valamilyen képnek, elméletnek, ami az ő fejében él, tehát itt a nagyon görcsös ragaszkodása a stabilitáshoz, az elmélethez. A másik ilyen pozíció az szerintem meg, amikor meg valaki már nagyon tapasztalt a szakmában, és kialakul esetleg egy olyan fajta önelégültség, ugye hübrisz, amikor már így a kis ujjamból megmondom, rád nézek, és már megmondom, hogy na ide figyelj, tesó, neked azt kéne csinálni, most erre van szükséged, és én tudom jobban, hogy neked mire van szükséged. Igen, mert már láttam 50 másik ilyet. Igen, Pontosan. És itt ugye, ami a green flag lehet, ez az őszinte kíváncsiság, hogy tényleg azt érzem a szakemberen, hogy rám kíváncsi. Lehet, hogy tényleg nagyon hasonlítok egymásra. Nyilván nagyszámok törvény alapján, mert mi is látunk hasonló mintázatokat, de hogy ezeket tényleg nem visszük be a folyamatba, és azt kell éreznem kliensként, hogy rám kíváncsi, és nem akar egy dobozba beletuszkolni. Semmiképpen sem. Pontosan. Meg ami még egy elég nagy ilyen red flag lehet, és én ezeket inkább kevésbé pszichológus, inkább az alternatív segítő irányzatokkal láttam. Tegyük hozzá, hogy én nagyon-nagyon érdeklődöm az alternatív irányzatok iránt, tűzőjárástól kezdve nagyon sok mindenen át én kipróbáltam. Csak hogy nem ezért hozom be ezt az irányzatot, hanem azt, hogy ezekben az irányzatokban én többször láttam az üzletszerűséget az ügyfélszerzésben. Tehát én úgy gondolom, hogy nagyon fontos, hogy egy önismereti folyamat az őszinte elköteleződésen és a motiváción alapuljon, tehát hogy valaki mondjuk eljön hozzám, az azért van, mert neki van egy olyan probléma a köre, olyan kérdésköre, amire engem egy jó segítőnek talál, és utána megbeszéljük, hogy ez tényleg így van-e. De sajnos több fajta lelki segítőnél is gyakran láttam, ami már egy nagyon-nagyon erős értékesítési stratégia, mint az ügyfélszerzés, hogyha csak neked megveszed ezt a folyamatot, akkor most egy kicsit olcsóbb, de ha már holnap jelzel vissza, akkor már plusz 30%, plusz az ilyen nyomásgyakorlások, hogyha te most ezt nem veszed meg, nem jössz hozzám önismeretbe, akkor neked mennyire rossz lesz. Tehát amikor már az értékesítés átveszi az őszinte kommunikáció helyét, azt szerintem egy óriási red flag, amikor azt érzitek, hogy rá vagytok tukmálva valamire, és valószínűleg negatív következményekkel jár legalábbis a szakember szerint, hogyha ti abba nem vásároltok be. Igen. Hát mindezért ezek a green flagek meg red flagek egy óriási téma, és még tudnánk szerintem órákig erről beszélgetni. Igen. Pár szóban összefoglalva mondok én is pár szót, hogy mit keressünk egy pszichológusban. Ez az én véleményem, hogy egy kicsit a pozitív végkimenetel felé menjünk, és Léci, mondj te is majd pár szót, hogy mi az, amire figyeljünk oda. Én ezt a pár szót mondanám, hogy aktív, partneri viszonyban van, összeköti a szálakat, akár visszautal, hiteles, és a pszichológiai biztonságot megteremti. De jó, köszönöm. Mi ez a pár szó neked, ami? Hát az empatikus, bizalmas közeg, tehát ahol azt érzitek, hogy mindenről lehet transzparensen kommunikálni, akár szóban, akár írásban. Az, hogy ő semmit nem erőltet rátok, kíváncsi a ti véleményetekre, érzésetekre, sem az, hogy járjatok hozzá, sem az, hogy fizessetek neki, nincsen rátok erőltetve, hanem föntartja azt, hogy addig tart ez a folyamat, amíg ti ebben láttok egy pozitív megtérülés, nincsen semmi sem rátok erőltetve, és mindig van lehetőségetek nemet mondani, vagy pedig visszajelezni, vagy kétségeket kifejezni. Én ebben foglalnám össze a legnagyobb green flageket.
Szuper. Köszönjük, hogy itt voltatok, folytatjuk hasonlóan izgalmas témákkal és kérdésekkel. Nyugodtan a hozzászólásokba írjatok, és jelezzetek vissza. Köszönjük szépen. Köszönjük Sziasztok. szépen, sziasztok.